23. alkalommal tartották meg az iBike Eger kerékpáros felvonulást, amely rendezvény a biztonságos biciklizésre, a környezettudatosságra hívja fel a figyelmet. Az Egri Hegyi Kerékpáros Sportegyesület és az Egri Kulturális és Művészeti Központ szervezésében az Érsekkert ismét megtelt biciklizni vágyókkal. Nem csak felnőttek, hanem egészen kicsi gyerekek is csatlakoztak az eseményhez. Voltak, akik végig tekerték a hosszú utat a szüleik mellett. Mint minden évben, a résztvevők a program elején most is levegőbe emelték a kerékpárjaikat. A rendőrség is segítette a biciklisek biztonságát, és tájékoztatták őket a rájuk vonatkozó szabályokról. A rendőrségnek a Bike Safe programjába regisztrálják a biciklisekat, hogy ha esetleg a legrosszabb esetre felkészül, ha ellopják a biciklit, így könnyebben be tudják azonosítani, és könnyebben visszakerül a gazdájához. A felvonulás az Érsekkertből indult. Végigmentek a Barkóczi utcán, a Rákóczi úton, egészen a felsővárosi rutinpályáig, ahol megfordultak és az Érsekkertbe tértek vissza. Imádunk biciklizni, és mi pásztor volt bejöttünk, úgyhogy most már végigjövünk a bicikli úton. Egyébként is minden nap beszoktunk jönni, mikor nyár van, meg jó idő a dobótérig. Ezen a rendezvényen meg minden évben részt veszünk. A következő kerékpáros felvonulást jövő tavasszal a Földnapja rendezvényeihez kapcsolódóan tartják meg.